A Trivselfsrede projekt két problémára próbál megoldást találni. Az egyik, hogy az iskolás korúak egyre kevesebbet mozognak, a másik pedig az, hogy vannak gyerekek, akik kiszorulnak a kortárs közösségből. In order to deal with the increasing level of inactivity among kids and pupils all around the world actually. And we started up in Norway autumn of 2009, and the program has spread now to Scandinavia, to Denmark and Sweden, and we now have above 1,000 member schools. The idea is to increase the activity level during recess. So the kids are nominated to become activity leaders from their fellow peers, and they lead the activities during lunch breaks. And in that way we get more activity during recess, the kids become more active, and we also do something with the boredom and loneliness in the schoolyard. A program azokra a diákvezetőkre épít, akiket a társak választanak maguk közül. Ezek a vezetők különböző játékokat tanítanak a többi gyereknek, amiket jellemzően az iskolai szünetekben játszanak. A cél, hogy a kortárs vezető hatására mindenki csatlakozzon, ne legyenek többé magányos gyerekek, és mozgással teljen a szabadidő. Szívesen megnéztük volna, hogy működik ez a program egy átlagos napon, de végül egy különlegesebb bemutatóba csöppentünk, ahol Vagár, a Trivselfsrede munkatársa épp új játékokat tanított a diákvezetőknek. A tanárokkal és a diákokkal való beszélgetéseink alapján úgy látjuk, hogy ez egy népszerű program, ami alapja lehet annak, hogy sikeresen is működjön.